Zoli. Én meg Norbi. És ez itt a Szabi és Norbi. Ez a mi csatornánk, a Youtube-on fönn van, Szabi és Norbi az a nevünk. Fel lehet iratkozni és lehet lájkolni a videókat, sőt szeretnénk, hogyha ezt megtennétek. Mindenféle focis, kapufa kihívás, 11-es kihívás, mindenféle ilyen vicces játékokat, videókat fogunk látni. Lesznek paródiák, lesznek vicces részek és jelenetek, videók. De most ebben a pillanatban kapufa kihívás lesz, vagyis 7-es kihívás, ami annyit tesz, hogy beállok a kapuba és a Norbi lő nekem, és hogyha mellé hibázom, vagy kivédi a Norbi, akkor nekem onnan a kapu mellett a papírból húznom kell egyet, amely valami nagyon olyan csúfság van írva, és ezt meg kell csinálnom majd élőben videóba, aztán élőben is, ha gól, akkor semmi, ha kihagyom szintén, vagy valami, akkor viszont megint húznom kell. Na értitek, szerintem kezdjük is el a videót. Kezdjük. Hát srácok, kiadtam, úgyhogy én most húzok egy kártyát, hogy mit kell majd csinálnom, azt kell csinálnom, hogy mondjam élőben a társamnak, hogy ő a legnagyobb király. Hát ezt most nem fog megtörténni, majd legközelebb. A szombati videóban ez mind el lesz játszva, az összes. Berúgtad? Ja. Ezt elég nehéz volt fölvenni. Szép védés. Kösz. Hát srácok, nekem most megint húznom kell, meg kihoztam. Élőben énekelje el a hullapályást. Ez lesz a következő a szombati videóban. Annyi hátszai. Úgy látom, Norbikám most húzott. Vajon mi lesz? Meg kell innom egy pohár Ide csilicsepp. mutasd! Meg kell innom egy pohár csilicseppes vizet. Tedd a zsabat. Hú. Nagy lesz. Erre kíváncsi lesz. Én is. Így kell volt húzni. Ja. Hát eddig úgy áll, hogy nekem szombaton el kell élőben énekelnem a hullapályást. Azt kell mondanom a Norbinak, hogy egy császár, Ne gyere és ilyen neki közel. pedig azt kell csinálnia, hogy Jó. meg kell inni egy csilicseppes vizet. Eddig. Hú, már megint. Mi lesz? Leöntenek egy lavor vízzel. Ott majd a szobát. Látszik, ismét húznom kell.
Egyél meg egy levelet. Mácska, egy maja. Ó, ez milyen szép gól volt! A szegény Szapi sehol se tudta volna. Fiúk, szerintem cselet is csináltuk ám. Én a legjobb. Meg kell fejelnem egy falat. Még hülyébb leszel. De hát a Norbinak mit kell? Meg kell inni egy csilis vizet, és le kell öntenem egy lavar vízzel, a többi pedig az enyém. Ezek voltunk mi, mára ennyi volt. Ha tetszett a videó, dobj egy lájkot és iratkozz fel. Köszönjük és ciao. Sziasztok!